Hagyományos és alternatív gyógyítás. Tény, hogy az orvostudomány a járványokat és a tömeges halált okozó fertőzéses betegségek többségét le tudta győzni és meg tudta előzni. De az időt, korra járó betegségek, mint a koszorújérbetegség, a rák és a cukorbetegség elleni harcban kevesebb sikert ért el. Mi több, igen sok hatásos, korszerű gyógyszernek komoly és veszélyes mellékhatása van. Sokszor előfordul, hogy annál a betegnél, aki több különböző gyógyszert szed, a szerek egy részére csak azért van szükség, hogy a többiek mellékhatását kivédjék. A hagyományos orvoslás korlátainak megismerésével egyidejűleg nő az alternatív megoldások iránti érdeklődés és igény. Ezeket a módszereket, például az akupunktúrát, a kiropraktikát, a homeopátiát, az aromaterápiát, valamint az gyógynövényi készítményeken és a táplálkozáson alapuló kezeléseket a laikusok és a természetgyógyászok veszélytelenebbnek és sokkal holisztikusabbnak tartják, mint a hagyományos kezeléseket. Az orvosok sokkal szkeptikusabbak, ők csak a tudományosan bizonyított tényeken alapuló orvoslást fogadják el. Holisztikus szemlélet. Az egy tabletta, egy betegség, gondolat élesen szemben áll a holisztikus szemlélettel, azaz nem a betegséget kell kezelni, hanem a beteg embert. A kimerültség kezelésére például lehet, hogy nem vitaminkészítményt kell bevenni, hanem testmozgással és megfelelő, egészséges étrenddel kell kiegészítened a napi szokásos életvitelt. Az alternatív gyógymódok többnyire olcsóbbak, mint a hagyományos kezelések. Az alternatív gyógymódok alapvető célja közös, a szervezet figyelemre méltó gyógyítási képességét kell kiaknázni. A megfontoltan használt táplálékkiegészítők segíthetik a szervezet immunrendszerét erősíteni, így hozzájárulnak a betegségek megelőzéséhez, illetve elősegíthetik és gyorsíthatják a beteg ember gyógyulását. A gyógynövények sem mindig közvetlenül a kórokozóra hatnak, hanem erősítik a szervezet védekező képességét, így a test a saját eszközeivel tudja a baktériumokat vagy a vírusokat elpusztítani. Döntés az alternatív orvoslásról. A természetgyógyászok szemlélete alapján a beteggel közösen döntik el, melyik táplálékkiegészítőt vagy kezelést használják a betegség gyógyítására. Mivel sok, hagyományos módon gyógyító orvos kételkedik az alternatív gyógymódok hatékonyságában, nincs olyan megbízható és elfogulatlan forrás, ahonnan tanácsokat lehetne szerezni ezekkel a készítményekkel kapcsolatban. Sajnos, mindenkinek saját magának kell megkeresnie a számára legmegfelelőbb alternatív gyógymódot. Mi ebben próbálunk a segítségedre lenni. Az CRIS vállalat által forgalmazott peptid, mezotel termékek, valamint a méregtelenítő teák és táplálékkiegészítők kiválóan alkalmasak a hatékony megelőzésre és a már kialakult betegségek kezelésére. Fontos a szakszerű terápia kialakítása és a tervszerű alkalmazás. A termékek nem gyógyszerek és nem pótolják az orvosi vizsgálatot és a gyógyszeres kezelést.